Üdvözlök mindenkit, ez itt a Forma 1 2012-es szezon végigjátszó sorozatomnak az első része. De az ausztrál szabadedzést fogjuk most megcsinálni. És hát előre is elnézést kérek, ez nem lesz olyan 100%-os tuti jó rész, mert hát hogy így késő van és álmos vagyok, tehát a hang az lehet, hogy ilyen álmos. Kicsit ilyen nyugodtabb hangulatú lesz néha. És lehet, hogy kicsit majd így el fogok néha halkulni. Még nem tudom. Kettő dolgot akartam így az elején mondani. Az egyik az az, hogy a karrier módban. Egyébként itt van ez a Season Challenge. Season Challenge. Gondoljátok, ezt is megcsinálhatom majd. Azt hiszem ez az, amikor a 6 darab világbajnok ellen kell ilyen kihívásokat teljesíteni. Az egyik az az, amit akartam mondani, hogy ugye lehet a Williams-szel kezdeni. Ez az komoly. Kedves Zalán barátom, úgy tűnik vagy rohadt figyelmetlen volt, vagy pedig szándékosan trollkodott. Egyébként szerintem az előbbi. Ugye a tavalyi sorozat az úgy ért véget, hogy leigazolt minket a Williams, adott egy ajánlatot, én ezt örömmel elfogadtam, már jól nézett ki az autójuk, és hát ugye akkor gondoltam, hogy akkor majd a Williams-szel kezdem az új szezont, aztán Zalán mondta, hogy azzal nem lehet kezdeni, mert csak az öt, ugye a három alap kis csapattal lehet kezdeni, meg a Force India-val és a Toro Rosso-val, hát nem itt van a Williams is. Season objektív, legalább tizedikek legyünk. Hát akkor ezzel fogjuk elkezdeni. Hoppádé. Ilyen kis animáció is van, ezt nem is tudtam. Eredeti a játék, ebben most gyorsan így belenyúlok, tehát látjátok, hogy Steam, és ott vannak ilyen kis teljesítmények, közben Williams F1 Team. Welcome to the Career Hub. This screen allows you to manage your career and view information about the season. Let's take a look around. This is the hub menu. As you move through the menu, the screen will update automatically. If an option needs your attention, an icon will appear above it. At the top of the screen is the race calendar. You'll notice that some races have icons associated with them. These indicate that something special will happen at that weekend. You can view a guide to each circuit by selecting it in the calendar and pressing to view more information. The email system provides you with key information throughout the season, so it's important to check here regularly. That's the key features of the Career Hub. Be sure to have a look around before you go out on track. Hát ez aranyos volt. Még teljesítményt is kaptam azért, mert megnéztem a scriptelt animációkat. Forma 1 2012-ben nem játszottam sokat, csak multiban. Akkor is ilyen tangölös kis zenánnal összültünk, aztán játszottunk, dolog volt. De most egy eredetiben megvan mind a kettőnek, majd a co-op karriert fogjuk még kinyomni. Amit a másik dolog, amit mondani akartam, az egyik, ez az a Williams-es dolog volt. Hogy nincsen Williams, de mégis van. A második pedig az az, hogy most ezzel a videóval ugye kések egy napot. És az egész verseny hétvégével késni fogok majd egy napot, ugye. A co-op karrierről pedig annyit, hogy azzal vagy késni fogunk, vagy nem. Ott ugyan... Mindegy, inkább nem mondom, mert azzal még aztán végképp nem játszottam. Tehát nem tudom, hogy ott lesz a szabad edzés, vagy ilyesmi, hogy ott lesz ilyen pénteki program esetleg. Vagy nem, illetve még a flashbackekre vagy a kíváncsi kóba lehet-e. Na szóval, akkor settings menübe. Egy ilyen race settings. Long weekend, full qualifying. Minimum 25%-ot kell futni, ez érdekes. Hát nem lehet sok minden közül választani. Mert 25%-os futamok lesznek. Nehézség. Hát pro ellenfelekkel nem fogunk futni, és négy flashbackkel, bár nem nagyon szoktam őket használni, rules and flags. Ja, ez jó lesz. Nem kezdjük újra a karrierünket. Nézzük, van még itt ilyen helyezések. Illetve a konstruktőri helyezések, ez nagyon szép. Még a karriermóddal nem játszottam.
tehát ez nekem is új. Hírek. Na, ott van Sir Frank Williamsről egy kép. Hát, most nem tudom, hogy fordítsam itt nektek, vagy mindenki igazából le tudja fordítani magának, ki akarja. De ez csak az, hogy Frank Williams örül annak, hogy csatlakoztunk a csapathoz, jó választás volt szerinte. Igen, Williams-nél fogok versenyezni, ki tudom-e hívni Fettelt, vagy hát akad-e kihívója Fettelnek, hosszú lesz az idei versenynaptár, 20 verseny lesz. A main hub ugye. Aha, és majd tudok váltogatni a futamok között, nem tudom mik azok a jelölések fölötte. Hát ez ilyen vagy nap vagy fogaskerék, ez még egy gyémádnak tűnik, hogy ez ilyen különleges alkalom. Na mindegy. Még az e-mailjeimet is gyorsan megnézem. Egyébként ahogy láttam, ugyanazok az emberek, mint a tavalyiban, 2011-ben. Race information for Melbourne. Hát a 10. és 7. helyet kéne összehoznom. Napos idő lesz az jó, úgyse készültem első setup-pal. Alapüzenet, hogy nyanyanyanyanyanyanyan, azért teljesíteni kéne a kitűzött célokat. Hey Peter! Sabine Walker, ez is volt a tavalyiba. Ja, azért ütözünk a Forma 1-be, én leszek az ügynököt, a média hírekről én fogok értesíteni, itt van Robert Thompson. Na hát, te a versenymérnököm lehetsz? Nem versenymérnök, hanem ilyen versenyeredmény feldolgozó mérnök. Hát igen, hogy aki a számítógépen mindig visszanézze az adatokat. Sir Frank Williams személyesen küldött egy üzenetet nekünk, hogy legalább 10. helyen kéne végezni a szezonba. És akkor még lehetnének itt ilyen szerződések is, de azok ugye most még nem érintettek. Ausztráliáról. Ez jó. Azt hiszem ezt Anthony Davidson szinkronizálta. Minden futamnak a kis pályabejáróját. Ez a rank 0102, tehát ilyen szintlépéses rendszer van ebben a játékban. De érdekes lenne. Hát akkor azt mondom, kezdjük is el, go to session. Hosszú ez a szezonja, hogy ezeket tudom. Ja, ezek a newsok voltak. Egy pedig az alap hülyeségeket lehet elolvasgatni mindig, micsoda. Gondolkodtam azon, hogy esetleg berakok a játékba egy 2013-as modot, mert van már az interneten, csak hát igazából azért féltem tőle, mert a multiplayer-t nem akartam ezzel elrontani. Mert azért elég sok mindent változtat egyébként ilyen nagy-britanniás isakon van. Hú, milyen ázsiai emberek dolgoznak itt, meg kopasz Maldonádók. Hát itt úgy nagyon nincsen, ugye ugyanaz, mint a tavalyiban. Még ez azt hiszem újdonság, ez talán nem így nézett ki. Ez a jobb oldalt van a helyezések. Hát eső, ez végképp nem lesz. Nézzük meg a fejlesztések. Na hát akkor gyorsan. Úristen, milyen lépcsős ez az orte. Jaj. Kicsit durvának érzem. Hát akkor aki akarja, az jegyezheti fel a setupot. Igazából lehet, hogy át is gyorsítom, de mondjuk akkor nem tudnátok leírni, de mindegy. Azt mondja, magas nyomás. Hát annak ott alacsonynak kéne lennie a fake pofon méretének. Egyensúly 11-11 merész. Felfüggesztés 2-2-9-8. Hát az 29, az menő. 58, 85.
17, 40, ú, de ez nagyon-nagyon magas, na mindegy. Jó lesz a motor, első motor, jó, jó, jó. Elosztás pedig, ez is elég szélsőségesnek tűnik. Na mindegy, én elhiszem az emberkéknek, akik az internetre ezeket felposztolják. Azt mondja, ez lesz a Melbourne, és ide aztán nem lehet kötőjelet tenni, nem hát. Dry. Gyorsítani azt. Ugyanúgy a 6-szoros meg 30-szoros gyorsítás van, jól van. Hát akkor azt hiszem menjünk ki és ismerjük meg kicsit a pályát is. Ja. Race Director. Ja, ez ilyen összetett áttekintő. Nézzet, ez aranyos. Azért volt pár frissítés a 2011-es óta. Egyébként nekem a 2010 is megvan eredetiben, úgyhogy Games for Windows Live-ban azon is lehetne multizni, bár azzal már senki nem játszik. Meg ha itt van ez, akkor játszunk ugye ezzel. Amikor Zalán vette fel a USA nagy díjat, ugye, ezt ezzel játszottuk. És többen mondtátok, hogy ez a nézet nem tetszett nektek, hát majd megpróbálom vele lezsírozni, hogy a kóba is mind a ketten ugyanígy menjünk. Arról igazából még nem is beszéltem, hogy ez hogy lesz megvalósítva. Szóval a kóba ugye, ujjjjjjj, ezeken most esetleg, hogy azzal sokat, most esetleg újra, hogy azzal sokat fogunk késni, és ezt mindketten felveszik, és ugyanúgy, vagy úgy vagyunk össze, hogy oda kerül majd a kamera nézet, tehát ugye mind a kettőnk ugyanilyen nézetből veszi, és éppen azt fogjátok majd látni, akin az akciót történik. Maldonado, nekem kell, hogy majd segítsenek téged. Ez a feladatom. De most elengedhetni a... Egyébként a szokásos Xbox kontrollerrel játszok. Úgy illik, vagy kormánnyal, de hát azon nincs. Pik, hoppá! 1.38, tehát az gyenge lesz. Nekem azt írták, hogy ezzel 1.22 a rekord ezzel a setup-pal. Úgyhogy nekem az 1.25-öt kéne futnom. Csak Maldonado-ra nagyon rátapadtam, az a bajom. Sir Frank Williams most biztos a nem létező haját tépi, hogy a pilót helyezek így a szabad edzéseken is komolyan versengenek. Hoppá! Ricardo kicsit megijesztett, azért nagyon a pálya közepén volt. Utolsó támaszpontom a videóban, amiről még tudnék beszélni, vagy tudnánk így beszélgetni. Új, de jó helyen vagy te, De La Rosa. Ez már kuka ez a kör. Ez az új szezon. Ez a videó szombaton megy fel, tehát az időmérőn már túl vagyunk. Ilyenkor, bezzeg én még nem tudok semmit, mert március 15 este veszem fel. De a szabad edzéseken Fettel volt a királycsávú. Ferrarik jól szerepeltek, McLarennek szenvedtek, Mercedes szintén jó volt. Kobayashi is elrontotta most ezt a körömet. Csak én emlékszem úgy, hogy professionalra állítottam a
köridőket. Mert az ellenfeleimet. Azért 5 másodpercet nem kéne várnom, vernem rájuk. Szóval az új szezon eddig de nagyon megint a Red Bullnak áll a zászló. Igen, ez már kuka. Nem baj, a pályát ismergessük. Nekem egyébként a titkos ilyen kis favorit csapatom az most is ez a Uber, tavaly is az volt, tehát az Uber az mondjuk már nagyon megérdemelné, hogy top csapat legyen, tehát 20 éve jöttek a Forma 1-be és azóta, hogy komolyabb kiugrott teljesítményük csak akkor volt, amikor a BMW átmenetileg felvásárolt őket, és akkor BMW Zauber néven futottak, akkor volt ugye jó pár futamgyőzelem, meg minden. Világbajnoki cím akkor se lett. De most azért szerintem megérdemelnék, hogy több dobogó, tehát akár futamgyőzelem, tavaly ez azt hiszem nem volt, Perez révén volt talán 2 dobogós hely. Hiszen Malajziában meg Kanadába. De most azért szerintem... Williams 1-2. Most ilyen radikálisabb változtatásokat végeztek ugye az autón, tehát nem tudom, megérdemelnék, hogy akár futamgyőzelem is beférjem. Milyen irónikus, hogy pont rászól a fülemre. Egyébként Maldonado pont így törte ezt egyszer össze a... Pont tavaly a futamon. Alonsót üldözte, ugyanígy törte össze a... az autóját. Milyen irónikus volt, hogy pont rám szóltak, hogy... Most már nyomhatod, mert jó hőfokon vannak a gumik. Össze is törtem az autót. Hoppá! Ez mitől volt? Nem baj, nem fognak bent ülni a boxba, az biztos. Pár quick race-t azért már lenyomtam, és azt vettem észre, hogy talán egy kicsivel intelligensebb lett az ellenfél, mint a tavalyiban volt. De most is még nagyon könnyen ki lehet őket fékezni, hagyják, hogy megelőzzük őket, tehát nem tudom. Olyan sok izgalomra nem számítok. De most ugye profin kezdtem el, hogyha a futamon az lesz, mint tavaly az év nagy részében, akkor váltok ugye megint világklasszis szintre, vagy legendás, vagy mi van itt. A FIFA-ból megmaradt ez a világklasszis. Egyszer kipróbáltam és kikaptam 5-0, úgyhogy azt hagytam is. Ej, de szép animáció volt. Head and shoulders, knees and toes. Arms and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Az az atomvillanás kellett ide. Na hát legalább már 2 másodpercen megközelítettek, az már... Kifejezetten előnyös, mondhatni. Csak az a csúnya, hogy most leesett, hogy kemény keveréken voltam is mix 2-n. Úgyhogy ebben még van nekem... 3 másodpercem, azt mondom. Egyébként... Semmi. Inkább el sem mondom, hogy mit akartam mondani, miért az olyan nagy égés lenne, hogy beszarás. Oké, Szabi, elhisszük, hogy Black Ops 2 zombizol. Hát ebből... Ebből szerintem világklasszis... Móka lesz. Nem akartam felvenni most az időmérőt meg a futamot, de megjött úgy a kedvem még így este 10-kor is, hogy
Ennek nekiálljak. 25% az egy olyan 15 kör környékén lesz, azt hiszem. Hát ez bele fog férni. Na, jó van, mellék harcosok. Jövök, aztán felteszem a option tire-t. Kihajtok és mix 3-mal nyomunk egy szexi kört. Egyébként meg ilyen low és medium közötti átmeneti grafikán játszok. Tehát azért annyira nem ronda a játék. Csak az én gépem nem bírja. Egyébként ez mi már, hogy ez a scriptelt kijöveteli animáció kevesebb FPS-sel ment, mint most maga a játék. Hidegek még van, még hidegek. Most mintha lecsökkent volna az FPS-em, már nem tudom miért. Mint hogy ugrálna ilyen 22 és 30 között, pedig eddig ilyen stabil 30-al ment. Ugrál, ez vidámom. Ami mondjuk nem tetszik a játékban, az a kontrollerekhez írt rezgés átvitel dolog. Tehát, hogy mennyire rezegjen a kontroller egyes szituációkban, és a kerékvetőknél is alig rezeg. Itt pedig 100%-ra fel van véve. Sokat vesztek az 1-es és 2-es szektorba. Hát az aranyos, közben én vagyok az első, tehát kihez képest vesztek sokat. Ejjjjjjj, éreztem, hogy mély lesz. Na, sikerül javítanom. Szerintem egy másodperc környékén azért... Ja, 1,3. Még szerintem ezen kívül egy kört belenyomok, aztán... ugorhatunk is az időmérőre. Nem tudom, mennyire jó dolog az, hogy most... végül is még az időmérő, az igazi időmérő előtt felveszem a szabad edzést, hát az természetes. Felveszem mondjuk az időmérőt, meg a futamot is. Azért lehet, hogy egy kicsit egészségtelen, csak hát attól félek, hogy hétvégén nem lesz esetleg több időm így leülni form egyezni. De szerintem az időmérőt azt még most felveszem. Futamot meg majd a holnap 16-án felveszem, inkább az időmérő után, és akkor valamit úgy
tudok is oda már benyugni, hogy hát az időmérő az egész jól sikerült, blablabla, csak mondjuk amikor az már leadásra kerül, akkor már futamnak is vége lesz, tehát... Nem tudom, ti... Jaj! Ti hogy ajánljátok ezt? Hát, hogy esetleg van valami ötletetek, hogy hogy kéne ezt a felvétel dolgot megoldani. Kinek van ötlete, az nyugodtan írjon kommentet, hogy hát szerintem először nézd meg a szabadedzések eredményét, aztán vedd fel az első szabadedzést, aztán a időmérő előtt még vedd fel a futamot, tehát kinek van ötlete, az nyugodtan írjon. Minusz egy első szárny. És mehetünk körbe törött első szárnyát, de jó lesz. Nyilván hát egy 29-8 az jó lesz, aztán időmérőn szerintem egy olyan 1-27-8 környéki idővel tudok majd előrukkolni. Mert azért ebben a körben van még persze. Hamilton is levezető körön van, úgy érzem. Hát még feljött második helyre. Megyek hozzá jó közel, hogy megcsodálhassuk a gyönyörű scriptelt animációkat. DRS! Ujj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 
Leülnek a fékek, látom. Nincs első szárnya, azt is látom. Azt pedig a mai napig nem értem, hogy a 2012-ben miért kellett továbbra is, jaj, de szépen töltődnek be egymás után az emberek. Miért kellett továbbra is belső nézetes módot erőltetni a... Itt meg már külső nézetes módot erőltetni, itt meg már az abszolút külső nézetes módot erőltetni a... Box utcába. Ez a rejtély. De újra néz a baloldali faszi. Hát igen, ennek így megint csúnya vége lett. Jönnek is sokan, Räikkönen. Hohoho. Jajjaj, egyes. Pereszkova esi 10-11. Maldonado 13, jó, hát ez még Q2-es idő. Hát igen, csúnya vége lett. Nem hallgattam meg a szövegedet. Hát legalább tizedik helynél jobban, jobb helyen kell végeznem. Mert az a carrier, az most nem tudom, hogy mit jelentett, mert azt az üzenetet kaptam ugye, hogy az időmérőn tizedik hely, versenyen pedig hetedik, vagy annál jobb. Tehát időmérőn tizedik hely, de a karrieremre is azt kaptam, hogy legalább tizediknek végezzek, azt hiszem az összetetten a végén. De hát kemény keverik kell, egyébként miért van most 16 FPS, nem tudom. Keményebben kezdünk. Amint benézek ide, 20, akkor felnézek, 25. 20. 25. Na mindegy. Pedig aztán így se történik sokkal több minden, mint így. Na mindegy. Itt a setup az azt hiszem be van töltve. Mehetünk is a pályára. Ja, várjál, ez már új rész, nem? Kicsit késő van. Igen, ez már új rész. Jó, jó, bocsi, bocsi. Hát akkor találkozunk holnap. Addig is sziasztok.
take a trip to my heart.